a Turulszobor felújítása, harmadik hónap, még egy hónapig lesz elvileg lezárva, és majd utána kiderül, hogy mi is lesz vele. Na. Egy hónapig lesz lezárva. De úgy látom, hogy már felújítása végéhez ért. Nagyjából. Hogyha végignézzük, ma szépen ki van egyenesítve, le van tisztítva. Látjátok, hogy patina megvan rajta, de szépen le van tisztítva. Megnézzük a erejét is. Hétvégenként azért már nyitva van. De úgy látom, hogy igen, ki van egyenesítve, meg van csinálva, hogy szép legyen patinája. Turulmodell felújítása. Követ azt nem mosták még le. A világítás megvan. Várospanoráma gyönyörű. Ilyen panoráma van városra. Ez volt a Turulnak a felújítása. Utolsó előtti hónap. December, mi is volt? December 15 volt a határidő? Vagy micsoda volt a határidő? De ez a Turulmodell felújítása. Most már szépen egyenesen áll, úgy látom. Szárnyai is szépen meg vannak csinálva. Sokkal stabilabb lábakon áll. A lábát kellett megigazítani, mert a kardon már dőlt, már csak egy lábon állt. Most meg már megvan mind a két lába. És így stabilabban tud állni a kardon. Ott van a kard. Ez volt a novemberi Turulba tekintő